2, 3, 4. De nem, jó vagyok, Dani. Te leszel vidus. Akkor leszek én elő. De figyelj, aki visít, az legyen elő. Majd leszek én elő. Kapom én a pofámba. Ezt akkor így eleszem. Le van engedve a víz, nézd meg, szerintem, hogy ne csapja annyira. Egy kicsit. Jó, elhoztam? Meglátjuk. A gép lesz vizes. Zippity-doo-dah ride. Veszik, illokurosan? Igen. Visítsál, légy szíves, jó? Én tudom, hogy milyen magasan vagyunk, most kb. Látok kifele. Itt a róka. Nézd csak, ott lesz a buli. Mi megyünk ilyen ferdén. Ennyi pofán leszünk, baszva. Itt lesz fénykép is, ahogy láttam, valami villan. Most te kapaszkodj!
a baj, ott jött már víz. Meg a fejemet is Na most jön a gacsámba a víz, egyre jobb. Remélem az utolsó. Ja. Oda mondja, hogy de nézd, ott lejöttek, nem voltak vizesek. Hát itt néztük. nem voltak képesek. Hát itt. Hát a köbben legyen ma a táskának, most már annyi. Nem mehetünk be még a szállásra. Még beszél amúgy, nézd a piros. Igen. Akkor jó, akkor megvan. Ez nagyon rossz helyzet. Ajaj, lefele van megint. Nekem kezdett melegem lenni amúgy. De ha ott ezzel... Na. Hát be is akadtunk, ennyi. Hát így is mennyien vannak rajta. A kifele jövőket bezzeg nem mutatják. Az előttünk lévők nem voltak összebaszva így. Jó, csak már.